A családi kasszát jelentősen megterheli egy kisgyermek vagy kamasz felruházása. A rászoruló, hátrányos helyzetű családoknak még nagyobb nehézséget okoz a ruhák megvásárlása. A Sátoraljaújhelyi Egyesített Szociális Intézmény ebben is segíteni igyekszik a város nehéz sorsú lakosságának. Ehhez várnak felajánlásokat az intézmény munkatársai április hónap folyamán azok részéről, akiknek van használaton kívüli, azonban jó állapotú, tiszta ruhaneműje, cipője, esetleg játéka, gyerekkönyve, melyektől segítő szándékkal megválna. A Család és Gyermekjóléti Szolgálat minden évben több alkalommal gyűjt ruhákat rászoruló családok részére. Valójában most az apropója az évszakváltás. Nagyon nehéz, hátrányos helyzet is halmozottan hátrányos helyzetű családokban az évszakváltással új ruhákat vásárolni a gyermekeknek. Elsősorban gyermekek, kamaszok és fiatalok részére gyűjtünk ruhákat, illetve lábbeliket, és természetesen a közelgő gyermeknap miatt pedig szívesen fogadunk a lakosság részéről gyermekjátékokat és könyveket, gyermekkönyveket is. A beérkezett felajánlásokat az Egyesített Szociális Intézmény Család és Gyermekjóléti Szolgálata juttatja el a hiányt szenvedő családok részére. Folyamatosan kapcsolatot tartunk a látókörünkben lévő családokkal, és természetesen megnézzük, hogy mennyi gyűlik össze, mennyi adomány, és ennek tükrében keressük fel őket, és osztjuk szét a rászorult családok között ezeket a dolgokat. Az Egyesített Szociális Intézmény Család és Gyermekjóléti Központja egész évben szívesen fogadja a felajánlásokat a lakosság részéről, azonban április kiemelt hónap az adománygyűjtés szempontjából. 2. és 30. között munkanapokon, munkaidőben az intézmény Hősök teret 10 szám alatt található egységében veszik át a ruhaneműket és játékokat.